Üdvözlöm a kedves hallgatókat, ez itt a Világok harca. Az ukrajnai háborúról és az izraeli háborúról is szeretném kérdezni vendégünket, akit nagy tisztelettel köszöntök itt a vonal túlsó végén, Somkuti Bálintot, az MCC geopolitikai műhelyének kutatóját, biztonságpolitikai szakértőt. Szervusz! Szervusz, és üdvözlöm a hallgatókat! És kezdjük Izraellel, ugyanis friss hírek jelentek meg azzal kapcsolatban, hogy tűzszünet léphet életbe. Kérdezném, hogy ez már teljesen biztos, mert a tegnapi nap során még elég bizonytalan hírek jöttek, én ma már azt láttam, hogy biztosra állítják, hogy életbe fog lépni. Ezt bejelentette már a Hamasz is, úgyhogy gyakorlatilag biztosnak tekinthetjük ezt a tényt. Mennyire meglepetés az egyébként, hogy az izraeli vezetés belement ebbe a tűzszünetbe? Ugye a hírek alapján azt lehetett olvasni, hogy 40 Izraelből elrabolt túsz cserébe jön létre ez a tűzszünet. Egy párnapos tűzszünetről van itt szó. Előtte azt nyilatkozták izraeli vezetők, hogy nem készek tűzszünetre, úgy tűnt, hogy nem hajlandóak abszolút erre a lépésre, és feltétel nélküli engedését kérik a túszoknak. Mennyire meglepő most, hogy ez így jött létre? Azért annyira nem teljesen meglepő, ugyanis az elmúlt napokban már voltak arról hírek, és izraeli vezetés is jelezte, konkrétan Netanyahu miniszterelnöki stábjából is jelezték, hogy folynak a tárgyalások, és megfelelő ajánlat esetén készek a túszok elengedéséért cserébe engedményeket tenni. Úgy gondolom, hogy óriási nemzetközi nyomás volt Izraelen, és óriási nyomás vetett ki az Egyesült Államok azért, hogy legalább azok a túszok, akik az Izraelen kívül más állampolgárság is rendelkeznek elsősorban amerikaival, azok el legyenek engedve. Úgyhogy szinte biztos, hogy az első körben azok a nők és gyerekek lesznek elengedve, akiknek más állampolgárságok is van elsősorban amerikai, de nyilván a hosszabb távú cél az, hogy minden túsz kiszabaduljon. Valóban nehéz terroristákkal alkudozni, és valóban a logika és a racionalitás ezt javasolja, viszont a túszok élete mindenre többet ér, úgyhogy az a párna fegyvernyújtás, amit a Hamas így szerzett, az igazából arra alkalmas csak a számukra, hogy valamilyen szinten átcsoportosítsanak, viszont ezzel ők is, illetve az izraeli kormányzat is meg tudja mutatni a világnak, hogy itt valóban folyik egy egyeztetés a háttérbe, tehát nincs egyfajta totális bosszúról szó egyik oldalról sem, hanem valamilyen szintű tárgyalások azért folynak közvetítőkön keresztül. A másik hír Izraellel kapcsolatban, amire szeretném kérni a reagálásodat, az a Vasfullánk nevű irányított aknavetőnek az éles bevetése. Ezt először Izrael most ebben a háborúban használta. Mekkora jelentőségű fegyverről van szó, egyáltalán miről van itt szó? A 120 mm-es aknavető az egy nehéz aknavető, amit már nem lehet gyalogsági eszközökkel cipelni, tehát a 82 mm-es vagy a 60 mm-es aknavetőt még a gyalogosok viszik magukkal több esetben. Általában járműben szállítják, de ezeket szétszerelve el tudja vinni a gyalogos alakulat is. Ezeket a nehéz aknavetőket már minden esetben járműben szállítják. Elég komoly tüzelőjük van egyébként ilyen harcászati szinten, és pontosan a tüzelőjük miatt szeretik használni. Ez általában a gyalogos alakulatoknak a nehéz támogató egységében található meg. Ami miatt ez egy érdekesség, hogy nem rendkívül kreatív módon minden izraeli gyártmányú új fegyver úgy kezdődik, hogy vas, tehát a vaskupola után volt a vassugár, most pedig a vasfullánkról hallottunk. Ez marketing szempontból nagyon jó. Ez a típusú eszköz egyébként korábban más országoknak a hadseregében vesgették, hogy megjelent az Egyesült Államokéban. Az alapvető gondolata az jelenti, hogy rendkívül precíz fegyver viszont rendkívül sokba is kerül. Tehát azt úgy gondolom, hogy ennek a fegyver használatának a bejelentése, ez elsősorban most egy fegyvereladási vagy egy marketing célokat szolgál, hiszen a Hamas állása jelen nincs feltétlenül szükség egy ilyen precíziós és rendkívül drága fegyvernek a használatára, ugyanis adott esetben ugyanúgy, mint egy hagyományos fegyver, ezzel is lehet mellélőni, hogyha rossz a célkijelölés. Tehát igaz, hogy oda fog becsapódni, ahova szántuk, viszont hogyha rossz célt mértünk be, vagy nem tudjuk elválasztani a civileket a Hamas tagjaitól, akkor ugyanakkor a pusztást okoz, mint egy egyszerű fegyver. Úgyhogy ez egy rendkívül modern eszköz egyébként, viszont kevés állam rendelkezik rá, a hírek szerint, és utalamokon kívül talán még Kanada vagy Nagy-Britanniának van egy ilyen típusú eszköze, tehát mindenképpen egy fontos fejlemény, viszont a háború menetén nem fog drasztikus hatást gyakorolni.
Ugye a tűzszüneti hírrel kezdtük, hogy tűzszüneti megállapodást kötöttek a Hamász és Izraelnek a vezetői. Egy pár napra szól ez a tűzszünet. Nyilván itt a háborúnak ettől függetlenül még nincsen vége. Te hogyan látod egyébként, milyen vonalat lehet itt vonni, vagy milyen eredményt lehet vonni eddig az izraeli hadsereg, milyen célokat tudott elérni? Hát amikor nekiálltak ennek a hadműveletnek, az volt a cél, hogy a Hamászt teljesen felszámolják. Most azért jó pár hét eltelt, és van még kivel tűzszünetet kötni. Ez egy humanitárius átmeneti tűzszünet, ez azért a kommunikáció is elhangzott. Igazából korai minden szempontból még arról beszélni, hogy hasonló megoldás elhozhatja a konfliktusnak a végét. Egészen arról van szó, hogy a túszok kiszabadítása érdekében az izraeli vezetés belement abba, hogy néhány napra felfüggessze a hadműveleteket. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy meddig tud ezt kitartani, meddig van arra lehetőség, hogy napi 10-12 túsz elengedésével, ugye a hírek szerint a tűzszünet az meghosszabbítható, tehát meddig lehet ezt a tempót tartani, hogy 10-12 túsz elengedésével a hadműveletek felfüggesztve maradjanak. Maga a küzdelem, maga a gázavezet ellenőrzését folytatott küzdelem akkor fog véget venni, amikor az izraeli hadsereg az utolsó nézetméterig átvizsgálta a saját elképzelését szerint ezt a területet. Tehát addig nem lesz tartós fegyverszünet, addig nem lesz olyan állapot, amire alapozva az izraeli vezetés elkezdheti a normál, a békeállapotra való visszatérést. Ez azért még jó pár hónap várhatóan, tehát addig igazából jó lenne békéről, jó lenne megállapodásról beszélni, de addig, amíg ez a hadmet nem ér véget, addig rendkívül kicsi az esélye. Köszönöm szépen, akkor hozzom is az orosz-ukrán háborúval kapcsolatos híreket, fejleményeket. Volodymyr Zelenszkij, ukrán elnök a The Sun-nak adott egy interjút, amelyben arról beszélt, hogy Oroszországnak van terve arra vonatkozóan, hogy őt, tehát Zelenszkijt hogyan kellene eltávolítani a hatalomból, az elnöki székből, illetve az elmúlt időben olyan híreket is lehetett hallani, hogy az ukrán vezetésben is vannak meghasonlások, egyetnemértések, és több mainstream sajtó is meglebegtette, hogy mi lesz, hogyha Zelenszkij megbukik, lemond, vagy el lesz távolítva ebből az elnöki székből. Te hogyan látod, van erre esély, amikben nem fejeződik a háború, vagy egyfajta tűzszünet itt az orosz-ukrán fronton, egyfajta békekötéshez vezető út, igazából el sem képzelhető Zelenszkijjel, hogyan látod ezt? Hát az első és alapvető probléma az, hogy Zelenszkij elnök saját magának tiltotta meg egy elnöki rendeletben, illetve a jelenlegi ukrán vezetésnek, hogy Oroszországgal a békéről tárgyaljon bármilyen szinten. Tehát ez az első lépés, az első akadály a béke felé vezető úton. Én nem tartom elképzelhetetlenek, nem tudom elképzelhetetlenek, de elképzelhetetlenek is nehezen, hogy az orosz titkosszolgálat azon működne, vagy akár a hadsereg azon próbálkozni, hogy Zelenszkij elnököt megölje, egészen azért, mert jelenleg nála védettebb ember talán Joe Biden és Xi Jinping. Tehát olyan mértékű védettsége van, ami igazából nem nagyon teszi lehetővé, hogy egy merénylet következzen be ellene. Éppen ezért nem is hiszem, hogy érdemes lenne megpróbálni. Ugyanis már augusztusban megjelent egy olyan cikk, amely arról szólt, érdekes mondani, hogy amerikai újságban jelent meg, amelyik arról szólt, hogy ha az Zelenszkij elnököt bármi akadályozna abban, hogy aláírjon egy esetleges béke megállapodást, vagy a háború lezárását jelentő dokumentumot, akkor az ukrán alkotmány lehetővé teszi egy háromfős bizottság kijelölését, amely az országot vezetné és elnöki jogkörrel rendelkezik. Tehát az érdekessége az, hogy már nyugaton is megindult az arról való gondolkodás, hogy az Zelenszkij elnök mereven ragaszkodik a háború elején lefektetett maximalista célokhoz, már pedig úgy tűnik, hogy jelenleg ragaszkodik, akkor hogyan és mint lehet akár vele, akár nélkül ezt a konfliktust lezárni. Úgy gondolom, hogy előbb vagy utóbb fölmerül az a kérdés, hogy a nyugati lehetőségeknek az elapadásával, az ukrán élőerő lassú kimerülésével, az ukrán katonai eszközöknek a folyamatos fogyásával és utánpótlás hiányában meddig lehet tartani ezt a hadműveletet, meddig lehet a háborút folytatni, és ezek a kérdések egyre többször és többször kerülnek elő. Ugye a hírek szerint már az Egyesült Államok is komoly nyomást fejtett ki Zelenszkij elnökre azon a területen, hogy keressen valami kompromisszumos megoldást Oroszországgal kapcsolatban. Na most ezekkel a hírekkel szemben mennek Zelenszkij elnök nyilatkozatai, és én megmondom őszintén, picit aggódom miatta, és nem is én az oroszoktól féltem, hanem ahogy az északi áramlatnak a felrobbantását elég jászent módon megpróbálják Ukrajnára fogni és Ukrajnára kenni, ugyanúgy bármikor előfordulhat, hogy Zelenszkij elnökkel valamelyik
vagy hagyják, hogy történjen valami, vagy pedig a nyugati aktív közreműködéssel történik ellen egy merénylet, amire utána azt lehet mondani, hogy az oroszok csinálták, vagy akár azt, hogy nem tudjuk, hogy ki csinálta, de az elnököt eltávolították az útból. Sajnos ez egy nagyon-nagyon álszent viselkedés, viszont ha szigorúan veszük a realista iskolába, a realista gondolkodásban az érdekek számítanak, és nem az érzelmek, maximálisan belefér. Ugyanebben a The Sun cikkben egyébként arról is nyilatkozott Zelenszky, hogy hasonló esetben egyébként, ha lenne rá lehetőségük, ők Putyint likvidálnák. Ennek mekkora lehet az esélye, ha már itt a védett elnökökről valamennyire szó esett, lenne Ukrajnának erre lehetősége? Elméletileg lehetőség mindig mindenre van. Bárhol lehet egy áruló, bárhol lehet egy rés a pajzson, de hát ugyanúgy, ahogy Biden és Xi Jinping elnöket, úgy Putyin elnököt is rendkívüli módon védik. Nehezen tartom elképzelhetőnek azt, hogy Ukrajna erre képes lenne, akár nyugati segítségünk, akár egyedül, de sose mond azt, hogy sosa. Sose mond azt, hogy soha. Tehát ebben a háborúban annyi olyan dolgot láttunk már, amit elképzelhetetlenek tartottunk, hogy legalább egy merénylet kísérletet, és egy látványos támadást, egy robbantást, egy ütéről támadást nem tartok kizártnak, de ugyanúgy, ahogy Ukrajnában nem jelentene drasztikus változást Zelenszky elnök elleni merénylet, ugyanúgy Putyin elnök elleni merénylet sem jelent lényeges eltérést a háborús iránytól, sőt, inkább kontraproduktív tudna lenni. Én inkább úgy gondolom, hogy Zelenszky elnöknek fönn kell tartani a érdeklődést Ukrajna irányában, és ezen a területen volt egy kiemelt lépés, hogy ezt a fajta szálat behozta, ami azért időről előkerül az ukrán konfliktussal kapcsolatban. A Foreign Affairs három jelentős szerzője egy közös cikkben arról írt, hogy Ukrajna és a Nyugat jelenleg egy fenntarthatatlan pályán próbál előre haladni, ugyanis Ukrajna kitűzött hadi céljait egyszerűen nem lehet elérni, és arról is írtak, hogy véleményük szerint egy tűzszünetre lenne szükség. Erre te mekkora lehetőséget látsz? Semennyit. Elmondom, hogy miért. Gyakorlatilag erről beszélnek a hozzám is Robert C. Castellhez hasonló realista elemzők már jó régóta, hogy az az irány, amit Ukrajna felvett, az a megalkuvást nem tűrő irányon, amit Zelenszky elnök képvisel, az a egyébként logikus, de nehezen megvalósítható koncepció, hogy minden ukrán területet az utolsó négyzetcentiméterig a Krím-szigettől Luhanszkig mindent vissza akarnak foglalni, ez gyakorlatilag az elejétől kezdve, vagy legalábbis a tavalyi nyár végétől kezdve látható volt, hogy nem lesz sikeres. Több okból kifolyólag eleget beszélünk, mert nem akarom ismételni magamat. Az az érdekes, hogy ez nyugaton is mintha feltűnt volna, igaz kicsit későn, de leesett volna a szakembereknek, ami meglepő, hogy mostanra esetlen attól tartok, hogy nem erről van szó, hanem sokkal kifizetődőbb és politikailag megfelelőbb volt arról beszélni, hogy el fog érni a céljait. És most, hogy itt tartunk, most a nyugat megint elkezdi a számára a legkedvezőbb forgatókönyvet erőltetni. Tehát a nyugati vezetés számára, ha már nem sikerült Oroszországot teljesen tönkretenni egy orosz-ukrán háborúban, akkor a legjobb az lenne, ha befagyna a konfliktus Koreához hasonlóan. Tehát az állandó feszültség arra kényszeríteni Oroszországot, hogy fegyverkezzen, és gyakorlatilag egy olyan helyzetbe hozza magát, egy olyan állapotba kerüljön, ahol folyamatos költségeket jelent neki emberi erőforrás, technológia és egyéb területeken az, hogy ezt a helyzetet fönntartsa. Na most ez Ukrajna területén, Ukrajnában sem megvalósítható, mégis ellenek ellen igyekeznek nagyon keményen ezt a fajta koncepciót erőltetni, viszont ez az oroszoknak is lesz néhány szavuk. Tehát azt érdemes látni, hogy ez az elképzelés, ez csak akkor következhet be, valami olyan külső tényező kényszeríteni az orosz vezetést arra, hogy megállapodjon, amely jelenleg most nem látszik. Ez lehetne gazdasági nyomás, lehetne társadalmi nyomás, lehetne bármilyen olyan esemény, ami arra ösztönözni az oroszokat, hogy adják fel az eddigi szintén maximalista katonai céljaikat, a Zelenszky rendszer eltávolítását a Ukrajna jelentős részének bekebelezéséig, és valamilyen szinte megállapodást keressenek és kössenek. Ennek egyre nem látjuk nyomait, tehát sajnos megint úgy tűnik, hogy a nyugat egy vágyvezérelt gondolkodásba kezdett bele, és figyelmen kívül adja a realitásokat és a másik felet. Kérdés az ugye, hogy ez a kérlelhetetlenség ukrán részről mennyire Zelenszkynek a haditerve, vagy a sajátja, és mennyire egy nyugat által is egyébként sokáig támogatott álláspont volt, és hogyha ezen túl akarnak lépni ezen a kérlelhetetlenségen, akkor azt meg lehet-e csinálni Zelenszky elnökkel? Erre sajnos nem tudok válaszolni, de ez egy kitűnő kérdés. Én azt hiszem, hogy van az ukrán vezetésben azért más álláspont is, és az a fajta, szó szerint egy lépés sem hátra, az a fajta
nagyon merev gondolkodás, amit az Zelenszky elnök, és teszem hozzá a nyugati sajtó jelentős része képvisel, azzal szemben áll az a fajta realista katonai gondolkodás, amit a hírek szerint Zaluzsnyi vezérkari főnök val magáévá, vagy magáénak. Tehát például már tavaly nyáron Bakhmut védelmét sem erőltette volna Zaluzsnyi, hiszen pontosan tudta, hogy az csak egy eleme a védvonalnak, nem maga a védvonal, és egy fokozatos lassú visszavonulással föl tudta volna lassan őrölni az orosz támadó erőket, és sokkal nagyobb veszteségeket tudott volna nekik okozni, mint amit végül Ukrajna szenvedett el. Volt olyan pillanat egyébként Bakhmutban, amikor a különleges műveleti erőket kellett bevetni, hogy a hirtelen felmerült erőhiányt pótolni, vagy fedezni tudják, ami gyakorlatilag jelentős veszteségeket okozott náluk is, holott erre a támadása előkészített, vagy legalábbis gyalogsági képzést kapott alakulatok alkalmasabbak lettek volna, de nem akarta a politikai vezetés kockáztatni az ellentámadást, illetve a kibontakozó sikereket, ezért mindent megtett, hogy kapkodva debetömél kialakult réseket. Tehát katonai szempontból nem ez a helyes irány, amit az ukrán elnöki vezetés képvisel, hanem sokkal inkább a mind a két fél által ismert Zaluzsnyi féle lassú, fokozatos, az ellenséget folyamatos alkalmazkodásra kényszerítő hátrálás lenne a jó megoldás. Nyilván ez politikai sokkal nehezebben eladható. Úgy gondolom, hogy van egy komoly törés a politikai és a katonai vezetés között. Ugye leváltottak embereket, voltak itt fölrobbantottak, tehát egyre inkább látszanak már azok a jelek, amik a mélyülő krízisre utalnak az ukrán vezetésben. Úgy gondolom, hogy Zelenszky elnök többszörösen tanúbizonságát adta annak, hogy ő fog változtatni a tervein. Tehát, ahogy említettem, már egy picit aggódom azért, hogy valamilyen olyan személyes támadás indul ellene, amelynek a végén akár egy merényletről is beszélhetünk, ugyanis ebben az esetben nagyon súlyos következmények lehetnek, akár a nemzetközi kapcsolatok területén, hogyha azt Oroszországra próbálják enni, akár abban az esetben, hogyha váratlanul meghal Zelenszkynek és Ukrajnában hirtelen krízis alakul ki. Ebben az esetben egyébként egy váratlan halál vagy eltávolítás esetén te hogyan látod, milyen forgatókönyvek lépnének életbe? Tehát van második vonal, aki hirtelen belépne az első vonalba Ukrajnában? Igen, van egy háromfős bizottság, aki, ahogy említettem, rendelkezik elnöki jogkörökkel. Emlékeim szerint a honvédelmi miniszter, az ukrán radának, tehát a Narodnaja Radának a parlamentnek az elnöke, és a harmadik pedig talán az elnöki főtanácsadó, vagy az elnöki adminisztráció vezetője az, aki átvenné az irányítását az országnak, és ők hárman hozhatnának ugyanolyan döntéseket, mint amilyeneket az elnök hoz. Ugye ez nagyon hasonlít arra, ami Magyarországon is van egyébként, krízis helyzetben nem a miniszternek vagy a kormányzat dönt, hanem az a honvédelmi bizottság, vagy korábban országos honvédelmi bizottmánynak nevezett szervezet. Tehát egy ilyen megoldás az elképzelhető, az sem kizárható egyébként, hogy ebben az esetben gyorsan keresenek valaki politikust, vagy akár egy katonát, az Zaluzsnyit emlegetik ezen a területen, aki át tudná venni az események irányítását. Minden esetre egy ilyen döntés, egy ilyen szituáció az a nagyon súlyos krízist eredményezne úgy Ukrajnában, mind nemzetközi szinten. Úgyhogy én nem tartom valószínűleg, bár ebben a konfliktusban tényleg semmit nem lehet kizárni. Megérkezett a Rasputica az ukrán frontra, és láttam, hogy a te Facebook oldaladon is egy nagyon szemléletes videót, ahol körülbelül térdig áll egy katona a sárban, és onnan próbál kikecmeregni. Mit jelent egyébként a harci cselekményeket illetően ez az időszak az ukrán fronton? Ez már ugye nem az első, mióta ez a háború kitört, hogy ez az időjárási jelenség igazából megszakítja ezeket a harci cselekményeket. Ez azt jelenti, hogy nehéz technika a terepen egyáltalán nem tud mozogni. Tehát a szilárd bunkolatú utak kivételével a terület teljesen járhatatlan, ezeket az utakat viszont viszonylag könnyű elaknásítani és viszonylag könnyű tűz alatt tartani. Tehát a nagyobb méretű támadások, a nagyobb méretű katonai akciók gyakorlatilag egy időre be kell, hogy fejeződjenek. Azért érdekes ez a helyzet, mert ugyanez nem volt igaz Bakhmut ostromára, ahol a gyalogság harcolt, aki azért helye közel tud közlekedni, illetve egy előkészített állásokból tüzelő tüzérséget sem annyira zavar ez a fajta helyzet. A lőszer utánpótlás egy másik kérdés, de magát az eszközöket nem annyira korlátozza a sárnak a megjelenése. Tehát a jelenleg is folyamatban lévő Avgyijevkáért folytatott küzdelem az valószínűleg folytatódni fog a rossz időjárás ellenére is, és ugyanaz a metódus látszik felesejleni, amit már láttunk egyébként Bakhmut esetében,
hogy nem teljesen zárják be a katlant, hogy azok, akik meg akarják adni magukat, vagy el akarnak menekülni, azok el tudjanak futni a támadott területről, viszont az összes ki- és bevezető útvonal minimum tűzzel fogva van, tehát azt jelenti, hogy belőhető az orosz erők által. Ennek azért megvan az az esélye, hogy egy ilyen feszült helyzetben a folytatódó ostrom az előbb-utóbb sikerrel jár. A hírek szerint egyébként több területen az ukrán erők már olyan szinten kimerültek, hogy orosz gépjármű oszlopok is át tudnak haladni az ellenük ellenőrzött területen, de még elfoglalni nem sikerült ezeket a területeket. Tehát itt azért egy nagyon komoly és nehezen átlátható helyzetről beszélünk. Ez körülbelül azért 2-3 hónapig mindenképpen el fog tartani. Arról is lehetett olvasni, hogy nem várt módon, de viszonylag magas orosz veszteséggel is kellett számolni itt az elmúlt időszakban. Ez minek köszönhető? Az egyetemen annak köszönhető, hogy támadásban vannak. Tehát a védekező félnél, azon az oldalon, amelyik védekezik, ott általában alacsonyabbak a veszteségek. Ugye ezért furcsa azért, hogy sokan és sok esetben arról beszélnek, hogy az orosz veszteségek magasabbak, mint az ukrán, hiszen úgy a tűzerőfölény, mint a pozíciónak az előnye az ő oldalakon át, hiszen az ukránok támadtak az elmúlt periódusban szinte folyamatosan. Most az orosz erőknek ki kell jönniük az állásaikból, el kell indítani a támadást, amelyek során aknamezőkön kell átkelniük az ukrán tüzérségnek a tüzén, az ukrán védőknek a kézifegyvert tüzén is át kell kelni, tehát ez mindenképpen azzal jár, hogy a veszteségek magasabbak. Az igazi kérdés az, hogy milyen alakulatok szenvedtek veszteségeket. Tehát a hírek szerint felújították a Wagner csoportnak azt a szokását, hogy bűnözőket toboroznak a rohamzászlója kereteibe, és a Z-stormnak nevezett, vagy Z-sturmnak nevezett zászlójakban megint csak bűnözők voltak az első vonalban, és ők egyrészt a kiképzetlenségük, másrészt ugye a feláldozhatóságuk miatt valószínűleg súlyos veszteségeket szenvedtek, de ez annyira az orosz vezetési az orosz társadalmat nem lázza meg. Az igazi kérdés, hogy a mögöttük haladó elit alakulatok, a tengerészgyalogosok és az ejtőernyősök milyen veszteségeket szenvedtek, attól tartok, hogy erről csak utólag fogunk tudomást szerezni. Lehet számítani arra, hogy ahogy a tavalyi évben, tél elején az infrastruktúrának a bombázása folyt az oroszok részéről, ugye ukrán infrastruktúrára gondolok itt, hogy ez idén is ismétlődik? Igen, erre kevesebb szó esik, de már körülbelül 2 hete újra zajlik az ukrán energetikai rendszer elleni támadás. És én is olvastam olyan analízist az egyik orosz Telegram csatornán, mely arról szólt, hogy a 110, 330 és 700 kW-os elosztóállomásokból álló ukrán energetikai rendszeren meglepő módon nem is annyira közepes és nagy feszültségű, tehát a nagy feszültségen belül közepes és nagyobb feszültségű a központok felvettek súlyos csapásokat, hanem a legkisebbek, a viszonylag egyszerűen pótolható 110 kV-osok, és ezeknek a problémái fognak aztán begyűrűzni, úgyhogy ha igazak ezek a hírek, nyilván nem tudjuk, hogy mi a helyzet pontosan, ha igazak ezek a hírek, akkor ezeket az alállomásokat fogják támadni az oroszok, ami azért jelent problémát, mert egy-egy adott területre el fog jutni az elektromos áram, csak a háztartásokhoz vagy a lakott területekhez nem. És azért ez már a második olyan tél lesz, amelyet az ukrán társadalomnak háborúban kell kibírnia, és ez még azért a nélkülözésekhez hozzászokott társadalmat is megrázhatja, hogyha egy nagyon komoly energetikai válság áll be, már pedig nyilvánvalóan ez az orosz cél. Nagyon szépen köszönöm Somkuti Bálint, az MCC geopolitikai műhelyének kutatója, a biztonságpolitikai szakértő volt a vendégünk. Köszönöm szépen, viszont hallásra!